Interjúmban iskolán diákját Tótka Sándort mutatjuk be, aki sportpályafutása során a Köröskölyök színeiben számos szép eredményt ért el, mely a városunk hírnevét öregítette. Szeretnénk, ha először mesélnél arra, mikor és hogyan kerültél közelebbi kapcsolatba a kajak. A szüleim, anyukám és apukám is mindketten sportoltak, édesanyám sprinter atléta volt, hogy itt a gimnáziumban, édesanyám meg tornázott. Ezáltal nekem is valamit kellett sportolnom, ugye több sportágat kipróbáltam, a foci, torna, néptánc, társastánc, és utána egyik osztatása, még akkoriban, a alsóban, ugye Gyöngyi, ő hívott le engem kajakedzésre, és lementem, nem voltak még sok barátaim, de annyira tetszett maga a sporták, hogy vízen vagyunk, hogy nagyon megfogott az egész. Mikor jöttek az első sikerek? Az első sikerek talán a 2003 őszén kezdtem el kajakozni, és 2004-ben még csak így vímmelámmal csinálgattam, ugye nyáron sokszor mentünk nyaralni, meg nem volt kedvem lenni edzésre, hogy abba hagyom az kajakot is, meg nem éreztem nagyon magam, de aztán elkezdtek járni a barátaim, és ugye jó volt maga a társaság ott lent. És az első eredmények, hogy ottom 2005-ben, vagy 2004-ben, nem tudom pontosan, akkor mentem minikajakba párost, ugye az első évfolyam, és akkor volt országos harmadik helyünk, de hogy végigmegyek így a legnagyobb eredményeim, ugye az 2010-ben volt az ifjúsági olimpia, az első ifjúsági olimpia volt, ahogy sikeresen meg tudtam nyerni, és többszörös magyar bajnok vagyok, talán múltkor számoltam össze, hogy 15-szörös magyar bajnok, és ami a legbüszkébb vagyok eredményem, az pedig amit tavaly 2013-ben elértem, a felnőtt világbajnoki bronzérem, ugye a 4x200 méteres váltóban. A válogatott tagjaként milyen edzési lehetőségeid adódnak? Ez nagyon sokan megkérdezik tőlem, hogy Gyomendrődön itt hogy tudok edzeni. De meg kell mondjam, hogy egyre jobb körülményeink vannak. Több pályázatot is nyertünk, az egyesületünknek ugye most jól áll anyagilag, és meg tudunk magunknak olyan dolgokat, eszközöket is engedni, amit többi nagy egyesület is. Nagyon jók az eszközbázisunk. Gyomendrődön van nagyon jó fekvenyomópadunk, melleszhúzópadunk, különböző gimnasztikai eszközök, gondolok én fitballra, TRX ezekre. A másik nagy eszköz, ami nagyon fontos nekünk, az egyesületünk tudott venni rajtgépet. Ez most vettük egy hónapja talán, és ezt meg kell mondjam, hogy Magyarországon sem egy klub, tehát se a nagy Győr, se akár még budapesti vagy a nagy szegedi klubnak nincsen rajgépe. Tehát ma Magyarországon elsőnek egy klubnak rajgépe, csak Gyomendrődön van nekünk. Szeretnénk megtudni, hogy a sporttársaid közül kire tekintesz példaképként, illetve kitől tanulsz szívesen? A sportágban régen a Kamere Zoltán volt a példaképem. Háromszoros olimpiai bajnok, nagyon tetszik a evezési stílusa. Csak mivel én sprinter vagyok, 200 méteren versenyzem, ő meg ezren, ezért tehát eltérőnek az ambícióink. De hogyha itt tényleg ki kell emelni egy példaképet, aki tényleg kire felnézek, sajnos nem találkoztam még vele, de Usain Bolt nevét mondanám. Úgy 6-szoros olimpiai bajnok, jamaikai sprinter. Van ilyen dokumentumfilmje, azt is többször láttam már, követem különböző közösségi portálokon, úgyhogy napra készülök az ott a vele kapcsolatos információval, nagyon nagy példaképpen, és szeretnék ugyanannyi olimpikon lenni, mint ő. Jelenleg ugye az érettségére készülsz, hol szeretnéd folytatni a későbbiekben a tanulmányaidat, illetve a kajakkal kapcsolatban milyen terveid vannak? A Szent István Egyetem gazdálkodás és menedzsment szakára jelentkeztem, a Békés Csabai székhelyre. Sokan megkérdezik, hogy miért nem megyek Budapestre, Győrbe, Szegedre kajakozni. És hát ugye hívtak különböző klubokba is, de az itteni gyomendrődi körülmények annyira jók adottak. Ugye mondom, hogy van rajgépünk, ami senki másnak nincsen. Van jó holtágunk van, igaz, hogy csak 700 méter hosszú, de ki van bójázva 100 méterenként, tehát tudok pályátokat is menni tökéletesen. Említettem, hogy az eszközbázisunk nagyon fejlett. A jelenlegi edzőben is teljesen megértjük egymást, edzőpartnereim is vannak, úgyhogy minden adott, hogy itt olimpiai bajnokká válhassam. Köszönjük az interjúdat, és további sikeres felkészülést és eredményes szereplést kívánok. Köszönöm szépen!